nem akartam magamnak párkapcsolatot, nem is gondolkoztam én, hogy fiúkon. Most ne haragudj, de azért nem áll tudnom, hogy most 5 év múlva akarsz te bármit, vagy 1-2 év múlva. Ne kelljen feladni önmagunkat a gyerek miatt. Sziasztok, ez itt a Sogorlányok Podcast, én Virgi vagyok. Én meg Stella. A mai témánk a párkapcsolataink lesz, hogy hogyan jöttünk össze Virgi Milánnal, én Benivel, voltak-e mélypontok a kapcsolatainkba, és ha igen, akkor ezeket hogyan vészeltük át, illetve így tovább vezetjük majd, hogy milyenek voltak a lánykérések, az esküvőnk, milyen volt nekünk, Virgi miért szeretne, aztán, hogy milyen a házasság, és milyen a házasság gyerekkel. Így nagyjából ezek lesznek a mai témáink. Igen, és mielőtt még belekezdenénk, képzeljétek el, hogy ez az első olyan epizód, amit úgy veszünk fel, hogy már posztoltunk korábban, tehát kitettük az eddig felvett videókat, szóval nagyon jól esett az, hogy ennyire így jó visszajelzést kaptunk, és hogy ennyire sokan megnéztétek, mert egyébként őszintén nem számítottunk erre, vagy én mondtam amúgy Stellának, hogy lőjünk be mondjuk egy várható nézettségi szintet, mondtam neki, hogy ha 1000 ember megnézi a YouTube-on az első adást, az már nagyon jónak fog számítani, nem akartam, hogy annyira csalódjunk, és ahhoz képest meg bőven többen nézték meg, és így alig akartuk elhinni, hogy ennyi ütőknek tetszett, és ilyen sok jó visszajelzést kaptunk, úgyhogy innen is szeretnénk megköszönni, és nagyon jól esik. Igen, úgyhogy nagyon köszönjük ezt a sok érdeklődést, és reméljük, hogy ilyen izgi témákkal tudunk majd még jönni. Úgyhogy lesz majd az Instagramon egy ilyen kérdezfelelek, ahova megírhatjátok, hogy milyen témákban hallgatnátok még szívesen tőlünk podcastot, illetve lesz egy olyan rész is, amikor a kérdésekre válaszolunk majd. Igen, egyébként azt nagyon várom már, az jó lesz. Igen, az jó lesz, úgyhogy mindenképpen kövessétek be az Insta oldalt, hogyha így szeretnétek valamit kérdezni tőlünk, vagy hasonló. Igen. És akkor szerintem kezdjünk is bele. Virgi, akkor kezd el, hogy ti hogyan jöttetek össze Milánnal? Hát először is, én most ugye 22 éves vagyok, és több mint 4 éve, tehát nagyjából 4,5 éve vagyunk együtt Milánnal, és 17 éves voltam, mikor megismertem őt, szóval én szerintem egy nagyon ritka esetbe tartozok olyan téren, hogy először is 17 éves voltam, amikor már egy rendes párkapcsolatba léptem be, illetve, hogy az első ember, akivel igazából randizni elmentem, hogy az első srác, akiben én beleszerettem, ő most egy év múlva a férjem lesz. Szóval, és ez nagyon törik kimondani, nagyon jó érzés, és igen, egyébként azon gondolkodtam, hogy mi Stellával abban különbözünk egymástól, meg így a kapcsolataink is, hogy én fiatal jöttem össze Milánnal, Milán is ugye Beninél egy 5 évvel fiatalabb, tehát mi így fiatalon vágtunk bele az egészbe, míg Stella, ti azért ti idősebbek voltatok, mikor igen, összejöttetek. Én voltam már majdnem 24-25, Beni volt 28 éves, amikor mi összejöttünk, vagy igen, amikor összejöttünk, és akkor rá pár évre házasodtunk, szóval mi azért egy kicsit így később. Igen, tehát az a tök jó szerintem, hogy így teljesen más sztorink van, és teljesen máshogy jutottunk el oda, ahol most vagyunk. Úgyhogy igen, én hát őszintén, mikor 17 évesen ott voltam, hogy Milán megjelent, akkor őszintén én nem terveztem összejönni valakivel, szóval annyi ember vett engem akkor körül, akkor 11-es voltam gimiben egyébként, hogy annyi ember vett engem körül, mindig voltam tényleg, mindig társaságban voltam, sose voltam egyedül, hogy én nem igényeltem túlzottan azt, hogy én most valakivel tényleg egy intim kapcsolatot ápoljak, és emlékszem, úgy ismertük meg egyébként egymást, hogy egy baráti társaságba keveredtünk, először a Rebi ismerte meg a Milán baráti társaságát, és akkor Rebi által meg én is megismertem őket, Milánt és a haverjait, és az elején még ugye akkor, amikor megismertem Milánt, egyébként neki volt egy másik kapcsolata, úgyhogy egyáltalán nem is volt az, hogy első látásra jön szerelem vagy bármi, mert ugye abszolút, mert nem is tudtunk a másikra úgy gondolni, mint potenciális valaki, akivel mi összejövünk. Úgyhogy nagyjából egy évig, vagy egy fél évig ugye még csak ilyen haverok voltak, aztán ők szakítottak, de az olyan rég volt, és olyan homály volt ez, hogy már nehéz visszaemlékezni őszintén. Aztán sokáig így ilyen haveri szinten voltunk, és akkor egy év eltelt, amikor így elkezdett a kapcsolatunk így komolyabb irányt venni, tehát elkezdtünk már így komolyabban Messengeren is beszélgetni, nem csak ilyen felszínes valamiket, vagy csak ilyen időpontok megbeszélését, vagy ilyenek, hanem hogy így szívesként küldünk, hogy ilyenek. Mi ekkor már Benivel együtt voltunk?
ti is akkor tárgyhitetek össze. Egy picivel előbb, mint mi. Amúgy, szerintem. Mert mikor elkezdtünk így a Milánik társaságával lógni, ugye akkor te is jöttél, meg te is benne voltál, és akkor a Bennivel így randiztattok, meg ilyenek. Aha, és akkor mi egy kicsit előbb kezdtünk Egy pár hónappal, az érdekes. Pár hónappal előbb jöttünk össze? Igen. Erre már annyira nem emlékszem, nekem hogy is olyan nehéz, volt. nekem is nehéz. Igen, aztán amit még nagyon, nagyon jó, hogy úgy csináltunk, ahogy az volt, hogy nem az volt, hogy egyből összejöttünk, és beleugrottunk így fejest a vízbe, hanem egy fél évig találkozgattunk, így direktbe ismerkedtünk, szóval kizárólagosság az megvolt, nem beszélgettem egy másik sráccal sem, a másik lányjal se, és fél évig, akkor Covid volt, fél évig találkozgattunk, ő átjött hozzánk, én átmentem hozzájuk, és akkor fél év után lett official az, hogy mi egy párt alkottunk már onnantól. Úgyhogy én ezt nagyon élvezem, hogy jó döntés volt szerintem, mert nem volt egy hirtelen váltás, tudjátok, nem volt az, hogy hirtelen mindkettőnk teljes ideje megszűnik, és a másikkal tölt minden szabad idejét, és így egymásra cuppannak, mert már hallottunk, meg láttunk olyat, hogy sokszor így ez probléma lehetett más kapcsolatoknál, hogy tudod, hogy így annyira így össze kabajodnak, meg annyira is szerelmesek lesznek, hogy konkrétan minden idejüket egymással töltik, és nem tudnak fontos dolgokkal foglalkozni, és amúgy emlékszem, nekem is nehéz volt, de mindegy, megoldottuk. Szóval annyira így ilyenkor mellékvágányra kerül minden más, akár a karrier, vagy tanulmányok. Nyilván, hogy az ember szerelmes, meg valakivel talál, vagy valakivel van, akit nagyon szeret, akkor nem akarja őt leváltani, mit tudom én, tanulással, vagy ilyenek, szóval Hát nem is nagyon tud olyankor másra koncentrálni, szerintem az ember, vagy így úgy robotüzemmódban csinálja a dolgait, meg minden, de közben meg csak a másikról álmodozik, meg hasonló. Persze, igen. Hát hála Istennek nekem muszáj volt akkor nagyon figyelnem a tanulmányaimra, mert akkor érettségiztem, és ellenben is Milán, meg ez is szintén nagyon jó dolog volt, hogy ez így alakult, hogy Milánnak rengeteg barátja volt, akik ilyen, rengeteg mondjuk, nem tudom, 5-6, akikkel tényleg szoros kapcsolatot ápolt, és ugyanúgy tartotta a kapcsolatot velük, tehát nem volt az, hogy összejött valaki, és akkor utána megszűnt létezni minden barátja, hanem igazából tudatosan figyelt arra, hogy ápolja a baráti kapcsolatait is, az enyémen kívül. Úgyhogy ez így pont ilyen jó dinamikát hozott az egészbe. Ja, szóval részemről ennyit egyelőre, mi így ismerkedtünk meg, így ez a sztorink az elején től fogva, és akkor azt átadom a szót most neked. Hát nekünk egy kicsit rögösebb volt így az út, hogy azt mondjam. Mi is egy ilyen baráti társaságban találkoztunk Bennivel, és hát elkezdtünk randizni, és akkor pár hétig így tök jó volt. Emlékszem, nem tudom, először a Madába elvitt, aztán emlékszem, nem tudom, mindig elmentünk valahova, tudom, kettesben, és egy-két hét után valamiért így bepánikoltam. Nem tudom, hogy miért, csak emlékszem, hogy így feküdtem az ágyamba, és akkora pánik jött rám, hogy fú, most párkapcsolatban leszek, mert amúgy én is egy olyan időszakban voltam előtte, hogy ilyen nagyon boldog voltam egyedül. Szóval annyira élveztem az életet, és nem akartam magamnak párkapcsolatot, nem is gondolkoztam én, hogy fiúkon, mert annyira ki voltak töltve így a napjaim, így barátokkal, családdal, az egyetemmel, akkor csináltam az egyetemet is, hogy még csak eszembe se jutottak így a fiúk, és úgy, amikor Benni elhívott, akkor végül is úgy voltam vele, hogy hát jó, most miért ne, egyszer így elmentem, pont oda a sulival szembe a BGF-vel, vagy most már BGL-vel szemben ott volt a Madál, és akkor igazából nekem csak ki kellett lépnem az ajtón, és átsétálni szembe, úgyhogy még csak az se volt, hogy ilyen túl nagy erőfeszítés lett volna, úgyhogy az volt az első randing, és ja, úgyhogy így... Bepánikoltál kicsit, hogy most akkor neked lesz egy csávód, és akkor el leszel köteleződve? Hát így 2 hét után, vagy kicsit úgy éreztem, hogy nagyon gyors, vagy nem tudom, az egész. És akkor így mondtam Benninek, hogy fú, hát én nem vagyok benne biztos, meg már nem is emlékszem, mit mondtam, csak hogy így finoman kioffoltam az egészet, igen, de magamban nem úgy gondoltam, hogy ennek most vége, hanem én csak úgy gondoltam, hogy nekem kell egy kis idő, hogy akkor most, igen, lassan, vagy legalábbis, hogy átgondoljam. Hát nyilván Benni meg ezt úgy értette, hogy hát itt akkor vége van, és ezt teljesen tudomásul vette, és akkor onnantól kezdve ő engem nem is keresett, nem is
írogattunk, semmi, és akkor eltelt egy ilyen még 2 hét, és akkor úgy átgondoltam meg minden, és akkor rájöttem, hogy amúgy meg tökre mennék még pár randira, vagy hát nem pár, hanem hogy amúgy tökre folytatnám az egészet. És akkor így elkezdtem, vagy hát nem tudom, lehet írtam Beninek, vagy mit tudom, én már nem emlékszem, de hogy így valahogy így jelezted, hogy amúgy folyt köv. Igen. De hát addigra már nyilván Benni ezt ő fogta, lezárta, vagy hát gondolom, így nagyjából. Szóval ő már nem volt akkor annyira nyitott, hogy a folytatásra? Hát igen. Már máshol járt, nem? Nem is az hogy máshol járt 2 hét alatt, hanem szerintem inkább tudomásul vette, hogy és akkor így ezt a lehetőséget kizárta, és meg azt is úgy is mondanám, hogy volt egy tartása, hogyha egyszer valaki őt kiofolja, akkor utána ne írogasson neki. Ugye ez tök jó, ezt annyira úgy értékeltem akkor, meg most is, hogy vagy hát ez ilyen erős jellemre utal. Ez picit olyan, hogy az igen, de az igen, a nem az nem. Igen. De és akkor te azt hogy élted meg? Hát, na igen, én ott akkor kardomba dőltem. Jó, egy nagy lehetőséget elszalasztani, vagy valami ilyesmi lehetett, igen, meg amúgy tökre tetszett Benni, csak mondom, bepánikoltam. Úgyhogy igen, egy évig utána nem volt semmi köztünk. Néha így beszéltünk, néha valahol összefutottunk, de mondom így pár havonta egyszer. Nem, egy évig. Ja, egy évig? Nem, hát... Majdnem egy év, igen, nagyjából egy évig nem volt köztünk semmi. És akkor te is így elengedted egy idő után, vagy? Hát nem, amúgy én nem engedte, vagy hát így nem is tudom, hát szenvedtem, aztán, hogy jaj, de jó lenne, aztán utána, amikor így láttam, hogy jó, ez így esélytelen, akkor így elengedtem, igen. Szóval így mondtam, hogy hát jó, akkor én már pedig boldog akarok lenni ugyanannyira, mint előtte, úgyhogy akkor én ezt a dolgot elengedem, és akkor... Az nem lehetett amúgy könnyű, én annyira nem is emlékszem, csak hát én igen, azt hittem, hogy 1-2 hét alatt lezártad, nem. Arra az 1-2 hétre arra emlékszem, de én nem gondoltam volna, hogy ez így egy évig, nem lehetett könnyű amúgy. Hát ugye az egész egy évig tartott, amíg utána megint elkezdtünk randizni, de... Na de és akkor az hogy jött? Hogy találtatok újra egymásra? Hát az úgy volt, hogy ugye én elengedtem ezt az egész dolgot, én emlékszem, volt már egy pont, úgy voltam, na végre, megint boldog vagyok, megint nem hiányzik senki, semmi, mit tudom én, és akkor elkezdtünk összejárni így megint majdnem azzal a baráti társasággal, kicsit más részével. De ekkor volt az, hogy mi Milánikkal. Én megismertem Milánt. Igen. És az ő társaságával elkezdtem lógni, és ugye emiatt te is jöttél, és mivel a Milán, hát ugye az mindig szerveztek, igen. Ezért nehéz nem úgy Bennivel találkozni, meg ilyenek. Én mindig mentünk a Stiflerbe biliárdozni, meg nem tudom, csináltunk. Hozzánk. Igen, és csináltunk rengeteg közös progit, és akkor így akarva akaratlanul is szerintem így Benni egy kicsit így bevonódott néha. Néha így emlékszem egy ilyen szitúra, hogy mentünk a biliárdozni a Stiflerbe, és Bennivel volt egyik barátunk. Juan? Nem, a Matyi. Matyi, aha. És az Oliver hívta Matyit, hogy jöjjön biliárdozni, és ott volt Benni is, és akkor így akkor jött ő is, igen, és akkor találkoztunk újra először egy év után. Jó. Vagy nem egy év, nem, mert néha láttuk egymást, de akkor találkoztunk így újra először. Na és akkor... És újra feljöttek az érzések, meg minden, hogy de jól néz ki a Benni, vagy valami. Hát, igen. Ugyan a legjobb ebben, hogy én is tudom a sztorit. Bennit kéne meginterjúvolni, hogy mit érzett akkor. Egy év után úgy igen, hát igen, és utána én akkor már emlékszem, úgy voltam vele, hogy hát engem nem érdekel, meg jól el vagyok, szóval nem akartam most megint, vagy nem tudom. Ja, de azért tetszett nyilván, csak úgy el voltam. Aha. Na, és akkor hazamentünk a biliárdozásra, és akkor Benni írt. Komolyan? Igen. És akkor nem sokkal rá elhívott megint egy randira. És akkor megbeszéltétek, hogy kivel mi történt egy év alatt, vagy valami ilyesmi? Hát nem, azt inkább így próbáltuk szerintem elfelejteni, hogy én is kiofoltam őt, ő is engem, szóval ez inkább ilyen tisztalap. Egyenlő lapokkal indultok tovább. Egy-egy, igen. Lehet, hogy csak egy volt ki, hogy... Nem, jó, nem. Nyilván nem. Na, ja, és akkor elkezdtünk randizni, és onnantól már ez volt tavasszal, és akkor emlékszem, nyár elején már össze is jöttünk, ilyen júniusba összejöttünk, és aztán
rá 1-1,5 évre megkérte a kezemet venni. Igen, szóval nyilván itt megyünk tovább, a lánykérés, meg ilyesmi. Amúgy nagyon érdekes, mert amúgy Milánt először én is kiófoltam. És én is ugyanezért, mert én is bepánikoltam, emlékszem. Tehát amikor elkezdtünk így komolyabban beszélgetni, Messengeren, ugye én ezelőtt sose szerettem azt, meg én nem voltam annak a híve, hogy húzni srácok agyát. Én csak az olyan srácokkal, vagy sráccal beszéltem, akik, nem tudom, akik mind tetszettek, vagy nem tudom, és akkor is egyel, tudjátok. Tehát, hogy így emlékszem, hogy Milánnal egy időben rám írt, hogy pont egy másik srác, és akkor szintén egy ilyen ismerős, és akkor ő is így éreztem a szándékot abban, hogy jobban megismerne, de mivel egyáltalán nem tetszett, ezért mondtam, hogy szia, amúgy én szívesen beszélgettek veled, de én nem szeretném, hogy ez menjen bárhova is. Úgyhogy így kvázi megbeszéltük, hogy akkor ne húzzuk egymás idejét, szóval. És akkor Milánnal is így beszélgettünk, már egy pár hete, pont december volt, és akkor előtte volt a születésnapja, és akkor sütöttem neki egy tortát, szóval picit ilyen eléggé érezhető volt az, hogy tetszünk egymásnak, de ugye egy 3 hétig beszélgettünk, és én már úgy vártam azt, hogy oké, hát akkor hogy írásban bátrak vagyunk, és szívecskéket küldünk egymásnak, meg minden, de akkor élőben lehet, hogy meg nincs semmi, és egymás mellett vagyunk, mondjuk társaságban is, akkor teljesen, mint hogyha semmi se lenne. Szóval nekem annyira nem tetszett, úgyhogy mondtam Jának, hogy tudod mit, akkor találkozzunk élőben, vagy amúgy is akkor itt találkozgattunk, de nem olyan sűrűn, meg nyilván ilyen emberekkel együtt. És akkor mondtam neki, hogy na, akkor beszéljük már meg, hogy mi van köztünk amúgy, vagy mi ez, vagy merre fele tart. És utólag mondta, hogy ezzel meg is lepődött, na de megbeszéltük, hogy akkor elmegyünk karácsonyi ajándékokat vásárolgatni így ismerősöknek, és az volt az első olyan találkozó, és az arénába mentünk, és nagyon, az mai napig megvan mindkettőnkben, hogy ott előbb értem oda, és akkor ott álltam a hádam előtt, és akkor csak így állok, ott nézelődök, és akkor Milán már távolról látott engem, és akkor amint észrevettem, mint most így a filmekben akár, hogy észrevettem, és így egyből így felcsillant a szemem, és ez neki akkor átjelentett, mondta, hogy így nem hitt el, hogy egy olyan lány, mint én, így reagálok rá. Na mindegy, ilyen tök érdekes, tök aranyos volt. És akkor elkezdtünk mi is így kávézgatni, utána megint, és akkor én is kicsit így bepánikoltam, emlékszem. Amúgy és nem tudom, igen. hogy hát akkor én most akkor tényleg, szerintem lehet ez ilyen, nekem az ilyen első kapcsolat előtt ilyen izgatottság, vagy pánik, vagy nem tudom, hogy mire számít, csak talán, hát, de én így... Nem hinném, hogy szerintem, ha lett volna több, akkor mindegyik, legalábbis nekem mindegyik előtt jött egy ilyen pánik. Hogy biztos akarom én ezt, igen, nem? Igen, hogy most elköteleződni, és emlékszem, azt az érzés még mindig megvan, hogy éjszaka felkelek, felriadok álmomból, le vagyok izzadva, meg minden, nem kapok levegőt, és hogy én nem akarom ezt. Igen, most szerintem ez az ilyen picit az ilyen változás. Igen. Félelem akár, vagy nem tudom. És akkor én is kiófoltam, találkoztunk, elmentünk a Deák-téri Pad-Thaiban. Azóta se szívesen járunk oda. Na mindegy, és akkor az volt, hogy mondtam, hogy találkozunk, mert beszélni kéne, és akkor ő már sejtett egyébként, hogy mi a szitu, és akkor vettünk kaját, és pont én fizettem, ez amúgy fontos, hogy én fizettem mindkettőnkét, és akkor megmondtad neki, hogy nekem ez túl gyors, inkább hagyjuk egymást, amúgy nagyon kellemetlen volt. És mondta, hogy jó, persze, ő is amúgy, mint a Benni, lezárta, és aztán elköszöntünk, és ugye esett az eső, és csak hideg volt, és amint elmentünk ugye teljesen a másik irányba, és egyből elkezdtem sírni, mikor sétáltam a Deákról a metró megállóig, és ott tökre sírtam, és akkor Milán meg visszafutott oda hozzám, mert hogy én fizettem a kajáját, úgyhogy vissza akarja adni. Ő nem akarja, most akkor meghívjam, vagy valami, és akkor így visszaadta az ő árát, vagy mindkettőnk kajának az árát, nem tudom. És én meg annyira is szégyeltem magamat, hogy most látta, hogy ki van sírva a szeme, meg mindegy. A lényeg az, hogy eltelt egy hónap, megbeszéltük azt, hogy inkább gondolkozunk mindketten, nem is beszéltünk akkor, meg ilyenek, és akkor egy hónap telalkoztunk, megnyugodtam, mondtam, hogy na, amúgy de és arra nem mondott semmit, hogy te sírsz? Vagy sírtál? Vagy nem vette észre? Szerintem észrevetted, de nem feltétlen hozta szóba az úttest, nem tudom. És akkor egy hónap után igen, megbeszéltük, hogy úgy jobban folytatnánk, csak akár kicsit lassabban, vagy valami, és akkor igen, ezért is volt fél év, mire január végétől mi májusig így beszélgettünk, meg ilyenek, és utána jöttünk össze. De amúgy én néha az van bennem, de amúgy is nagyon furcsa ez, de hogy kellett az a kiófolás, amúgy nagyon kellemetlen, de tudjátok, sokszor van az, hogy most ne haragudj, Milá, hogyha ezt te nézed, és neked nem is mondtam még ezt, de hogy így akár csajoknál is néha van az, hogyha valaki őket kiófolja, akkor ez a valaki, aki kiófolja, ezért picit ilyen
még jobbnak tűnhet a szemébe, vagy nem igen, tudom. Igen, ez tudod, az elérhetetlen. Igen, mert elérhetetlen, és mindig igen, arra vágyunk. És lehet, hogyha mondjuk a Milán olyan könnyen megkapott volna, vagy nem tudom, akkor lehet nem értékelt volna annyira, az hülyeség lehet, nem tudom, de mindegy. A lényeg az, hogy ahogy alakult, az úgy volt jó, mert most már sinem vagyunk. Igen, amúgy olyan érdekes, de engem se offoltak ki a Benni előtt, Benni volt az első, de, és lehet, hogy emiatt is így utána nagyon elkezdtem értékelni. Ja. Meg ugye a Benni se gyakran offolták ki, talán az egyik első, aki így, én voltam, aki kioffolta, szóval nekünk lehet, de valami ebben az offolásban. Igen. Nekünk ez így tök jól jött, utána nagyon elkezdtük értékelni a másikat. Felértékelődtünk egymás szemében. Hát igen, de akkor meséld ezt el, hogy másfél év után, nektek elég volt másfél év ahhoz, hogy eldöntsétek azt, hogy másikkal akarjátok leélni az életeteket? Igen, amúgy én emlékszem, hogy volt egy ilyen gondolatmenetem, hogy így átgondoltam, hogy milyen Benni, hogy így személyiségben passzolunk-e egymáshoz. Nyilván nagyon szerelmesek voltunk meg minden, de azért az nem elég, hogy összeházasodjunk, vagy hát attól még ugyanúgy így féltem. De átgondoltam, hogy így a személyiségünk passzol el nagyjából egymáshoz, és arra jutottam, hogy nem. Nem arra, hanem hogy amennyire kell, hogy passzoljon, annyira passzol, és amennyire jó az, hogyha különbözőek vagyunk, pont annyira vagyunk különbözőek. Mert szerintem az is kell egy kapcsolatba, hogy izgalmas legyen, meg az, hogy egy kicsit kinyíljon a világ így dolgokba, hogy különbözzünk. És valahogy így arra jutottam, hogy nyilván nem mindegy, hogy kit választok, de hogyha majd egy másik embert választok, akkor vele is lesznek viták, vele is lesznek problémák, ezt nem lehet kikerülni. De és akkor te eldöntötted kvázi, hogy akkor neked a Benni az olyan, akivel így el tudod képzelni, le tudod élni az életét. Igen, és nyilván emlékszem, előtte is voltak már ilyen nagyobb veszekedések, és voltak olyan dolgok, amiket így meg kellett harcolnunk, de úgy voltam vele, hogy nem lesz, hogyha mást választok, akkor nem lesz jobb, mert vele is lesznek veszekedések, vele is lesznek problémák, és... Ja, de ha jól értem, akkor az volt, hogy voltak ilyen kis döcögő részek, meg amik így nem volt mindig olyan easy, olyan könnyű, igen, de nekem... azért csak átgondoltad, hogy oké, most emiatt mondjam azt, hogy ne a Benni legyen az a férjem? Nem, amúgy volt nekem egy ilyen mélypont, emlékszem, amikor... Nálunk az volt az elején, hogy én egy csendesebb személyiség vagyok, mindent így magamba folytok, hogyha van valami bajom, akkor nem az, hogy egyből elmondom, hogy figyelj már, ez a bajom, hanem napokig ülök rajta, magamba így örlődök, meg mit tudom én, és akkor úgy kell kihúzni belőlem. Na, a Benni meg pont a szöges ellentéte az egésznek, és ő ott, ahol baja van, akkor, amikor baja van, így kimondja, és megbeszéljük. És nekem ez annyira fura volt, és ezt nem is tudtam hogy úgy kezelni. Úgy éreztem, hogy engem valaki folyamatosan támad, és folyamatosan csesztet, pedig a Benni csak, ha valami baja volt, akkor nem magába tartotta, hanem ott kimondta. És valahogy így meg kellett tanulnom magamat megvédeni. Hogy ne az legyen, hogy minden vitát, nem most kvázi a Benni nyer, mert ő a hangosabb, ő az erősebb, hanem úgy ezt kellett egy kicsit szerintem egyensúlyba hoznunk, és ez volt szerintem így az elején nekem a legnehezebb, hogy úgy éreztem, hogy mindig a Benni nyer minden vitát, és hogy mindig neki van igaza, és hogy engem mindig leszól, és hogy soha nem érti meg, hogyha nekem valami bajom van. Úgyhogy... És volt egy pont, amikor elgondolkodtál, hogy kell ez neked? Hát volt egy pont, igen. Emlékszem, pont karácsony előtt volt, és már elterveztük az egész karácsonyozást, meg minden, és akkor van ilyen családban, így húzni szoktunk, és akkor Benni is húzott, meg minden, és akkor Benninek bejött egy munka, és akkor kiment 2 hétre karácsonykor Németországba, vagy hova. Emlékszem. És akkor ezen is úgy összevesztünk, hogy miért megy ki. Nyilván ő a pénz miatt ment, de nekem meg azt mondtam, hogy ez nem számít, inkább maradjon itthon, de nagyon jól fizetett az a meló. Úgyhogy, és ez volt így a teteje az összeveszésnek, de emlékszem, úgy voltam vele, hogy utána átgondoltam, hogy
ez a probléma nem is maga ez a karácsonyozás, hanem ami van köztünk, az vállók, vagy és rájöttem, hogy nem, és akkor kellett eldöntenem, hogyha Benni egész életében ilyen marad, hogy egy kicsit hangosabb, és meg kell vele küzdeni, és én vagyok ilyen halkabb személyiség, és hogy mondjuk néha ezzel engem megbánt, hogyha egész életében ilyen marad, akkor én ezt el tudom viselni. És akkor úgy döntöttem, hogy igen. És ezzel kell együtt élni. És szerintem ez nagyon fontos, hogy amikor így összejöttök, és vannak mondjuk tulajdonságok nyilván lesznek, ami nem tetszik a másikban, akkor azt nem szabad úgy kezelni, hogy jó, akkor majd megváltozik, és én hozzámegyek, és igen, vele akarom leélni az életemet, de hogy majd megváltozik, és akkor majd tök jó lesz, hanem akkor el kell dönteni, hogy ezekkel a tulajdonságokkal én fogom-e életem végéig szeretni, akkor is, hogyha soha az életben nem fog megváltozni. Sőt, mondjuk időskorára még felerősödnek ezek a tulajdonságai. Ez jó. Szóval nem szabad arra alapozni, hogy azok majd így megváltoznak, meg jó, az most mindegy. Furcsa is, amikor együtt vannak tényleg évekig a párok, és akkor így nem változik. Tehát, hogy egy évekig abban van, hogy majd megváltozik. És akkor közben megkérik a kezét, megkevesedik, és az mindig. van, hogy folyamatosan küzdenek egymással, vagy küzdenek azzal, amit nem bírnak a másikban, és mindig előjön, mindig újra egy ilyen vitatéma, és minden egyes szerintem ilyen vitatkozásnál ők úgy gondolják, hogy jó, ha ebből nem változol meg, akkor ott hagylak, tudod, ezt szokták így szerintem egymás... Ami mondogatni. Igen, és szerintem ez nem egy jó hozzáállás, hanem tényleg úgy kell párt választani, hogyha soha nem fog semmiben megváltozni, akkor is együtt maradunk, és ezt kell nekünk így tudatosan felmérni, én szerintem, hogy ezt el tudom viselni életem végéig, és hogyha át kell gondolnunk, hogy milyen a személyiségünk, és ha úgy gondoljuk, hogy igen, én azt el tudom viselni mondjuk életem végéig, hogy a párom nagyon hanyag, vagy rendetlen, vagy nem tudom, igen. Nyilván ennél nagyobb dolgok szoktak lenni, de hogyha el tudom viselni, akkor végül is igen, de ha van egy olyan tulajdonsága, vagy esetleg 2, amire azt mondom, hogy én ezt nem tudom elviselni, akkor szerintem ott kell azt mondani, hogy még ha nagyon fájdalmas is, ott kell azt mondani, hogy hát igen, ez amúgy nem keresek mást. Amúgy Milánnal szintén nagyon különbözünk, de tőletek is, mint páros, meg egymással is nagyon különbözünk. Tehát Milán sokkal csöndesebb típus, tehát Milán a Stellára hasonlít ilyen téren. Én meg a Bennire. Igen. Szóval... de ezt amúgy már mondtuk az első részben. Igen, hogy... tehát hogy nem is tudom, hogy ez most akarok erről mesélni, mert igazából már tudjátok, de igen, még mai napig ki kell húzni Milánból dolgokat, de nekem is meg kell tanulni azt, hogy én meg egyből kimondjak mindent, tehát azért nem feltétlenül jött nekem ez mindig ilyen magától értetődően, de talán azért, mert nem tanultuk annyira ezt, vagy sose volt otthon ez így, talán nem tudom. Igen, de amúgy szerintem így ez egy jó megoldás lenne Milánnak is, legalább nekem erre a problémára az volt a megoldás, hogy mindig a Benni az elején mindig húzta ki belőlem, mint most Virgi Milánból. Állandóan ki kell húzni, hogy mi a baj, és ugyanez volt Benni is mindig. De mostanra én már megtanultam azt, hogy nem fog összedőlni a világ, hogyha nekem, amikor bajom van, egyből kimondom, és... Végül is amúgy. Hát csak akkor az már, hogy úgy robban minden nálatok, hogy emberek akarok lenni, vagy nem tudom. Jó, de sokkal jobb, mint hogyha napokig bennem van. Igen. És nekem is sokkal jobb, mert utána nem izélek rajta én is, nem rágódom ezen. Amúgy, igen, persze, de közben ott van, hogy én ahhoz túl lelkiismeretes vagyok, hogyha amikor éppen nagyon felidegesít valaki, és akkor minden, ami bennem van, mindenféle kontroll nélkül én kimondom, vagy kimondjak, ahhoz, tehát én már egy persze majd megbánnám, hogy olyanokat mondok, amiket meg ilyenek. Szóval én ezért vagyok picit mai napig, vagy figyelek arra, hogy ne egyből mondjak ki mindent, hanem gondoljam át hogy jogos-e, vagy nem jogos, vagy fogalmazzam meg szépen, ne ordítva mondja, meg ilyenek tudod. Aha. De ez szerintem az, hogy kinek mi válik be. Mi inkább olyanok vagyunk, hogy így mindent kimondunk gyorsan, még akkor is, ha nem úgy gondoljuk, de tudjuk egymástól, hogy nem úgy gondoljuk. Igen, ez azt kell. Most, hogyha én olyat mondanék Milánnak, amit te Berinek, azért igen. De amúgy szerintem nekünk ez, hogyha én ebből nem változok meg, hogy így magamba tartom meg minden, akkor ez biztos, hogy a kapcsolatunk
hát nem tudom, hogy eljutottunk-e volna idáig, ez nekünk nagyon kellett, hogy én tényleg kimondjam, mert emlékszem, hogy rengeteg nem tudom, ilyen sérelem és feszültség gyűlt bennem, és a Benni felé, és folyamatosan panaszkodtam mindenkinek, hogy már megint ezt csináltam, már megint azt csináltam, mit tudom én, ahelyett, hogy megbeszéltük volna. Ja. Itt böksz az orroddal az ajtó felé, mert ott van Benni amúgy. Szóval igen, egyébként nálunk az volt nehéz egyébként, mi azért nem másfél év után, ahogy láthatjátok, mert másfél év után kérte meg Milán a kezemet. Az elején úgy volt, hogy ugye összejöttünk, és Milánnál volt egy ilyen nagyobb fellángolás, hogy hát ő annyira szerelmes, hogy hiába vagyok még csak 18 vagy 19 éves, már akkor meg akarja kérni a kezem, és akkor emlékszem, Stellát meg is kérdezte, hogy milyen gyűrű, meg ilyenek, és akkor benne még pánik volt, amikor utólag megtudtam meg, amikor akkor emlékszem, volt egy álmom, hogy milyen megkérdő kezem, és izzadóra ébredtem fel. Nyilván most 18 évesen, most szerintem ez teljesen érthető. Aztán utána volt egy olyan 3 év nagyjából, amikor meg én voltam úgy, vagy 2 inkább, hogy na vajon Milán mennyire tervez tényleg így komolyabban, vagy oké, hogy azt mondja, de akkor így, vagy mikor tesz a fele lépéseket, és így nem azt, hogy szűken ültem, de egy picit, vagy így nagyon vártam már azt, hogy bekövetkezzenek dolgok, amik így a jövőben kell, hogy bekövetkezzenek, például lánykérés, meg ilyenek. De Milán meg nem feltétlen volt ebben, és emlékszem, vagy volt olyan, hogy ebből így ilyen kisebb ilyen feszültségek alakultak ki, aztán nekem is elérkezett egy pont, amikor így meguntam azt, hogy mindig a jövőbe tekintek, és mindig várok dolgokat, amik most nincsenek, és így ráforszíroztam magamat, hogy akkor kezdjem el élvezni azt, amiben jelenleg éppen vagyok. És akkor emlékszem, otthon voltam, csináltam az egyetemet, ami nem vett igénybe túl sok energiát, szóval tök szabad voltam, dolgoztam a normálban, amit szintén nagyon szerettem, szóval elkezdtem én is nagyon így értékelni mindezt, ami akkor volt, és kihasználni minden adott pillanatot, mert tudtam azt, hogy ez egyszer nem lesz így. Semmi sem marad örökké, minden folyamatosan változik, úgyhogy tényleg így erre így rávezettem magamat, és amúgy nagyon, nagyon így hamar, így látványos változás jött be, és nagyon boldog lettem, és akkor erre rá volt az, Milán nemrég megkérte a kezem, és ezért is lepettem úgy annyira meg, mert nem számítottam rá. De volt egy konkrét ilyen mélypont, amikor... Hát többször volt az, hogy így kicsit kivoltam, mert nem tudtam azt, hogy most Milán mennyire tervez biztosan, amúgy. Mennyire tervez velem, és én meg nem akartam benne lenni olyan kapcsolatban, aminek nem látom annyira a végét, vagy tudjátok, amilyen bizonytalan, mert nem akartam ilyen időhúzásként csak valakivel lenni. Most lehet furángozhat, de mondjuk így voltam. Azt hozzá kell tenni, hogy Milán tökre előre tervezte már a lánykérést, és annyira el akarta titkolni a Virgi elől az egészet. Hát ő már fél éve, vagy egy éve tervezte. Igen, hogy még azzal is óvatosan bánt, hogy azt mondja, hogy szeretlek, meg ilyesmi, hogy hát ha ebből rájön. Virgi meg már majdnem a kardjába dőlt, hogy hát ez mindjárt szakít velem, pedig Milán csak titkolózott. Konkrétan. De és az, meg annyira így erős változás volt így lánykérés után, hogy Milán meg utána nem győzte mondani azt, hogy mennyire oda van értem, mennyire... Végre kimondhatja, most nem kell titkolnia. Hogy annyira várja már, hogy a felesége legyek, és hogy tényleg így áradozott, álmodozott, és tényleg meg így szabadjára engedte mindazt, hogy benne volt, és ez meg így ennyire... Szabadjára. Vagy mi mondják? De csak vicces. Na mindegy, szóval... Meglódult. Na mindegy, szóval nekem meg az ilyen jól esett, és ilyen üdítően amúgy hatott a kapcsolatunkra, az biztos, ez az egész lánykérés. De igazából az egész sztorit, meg az, hogy történt, az ugye megtaláljátok a YouTube csatornámon, mert rávettem Milánt, hogy jöjjön le velem, és meséljük el ketten, úgyhogy ha még nem láttátok, akkor nézzétek meg. De Stella, most te meséld el, hogy látok a lánykérés, hogy volt. Amúgy lehet ez is olyan, amit Bennit kéne ide egy székbe leültetni, de nem baj most. Igen, nem, szerintem lesz egy olyan rész, amikor majd így Bennivel ketten itt ülünk, és akkor mondjuk ketten beszélhetnénk a kapcsolatunkról, meg mindezt, talán úgy egy kicsit hitelesebb, meg izgalmasabb
Úgyhogy ő is hozzá tud szólni, úgyhogy szerintem ezt majd akkorra hagyjuk. Jó, amúgy ez jó, de így csak így szerintem pár szóban elmesélted. Ja, hát nekem annyira nem volt nagy meglepetés, mert Benni már így mondta, hogy tervezi, és Gyűrűt se akart úgy választani, hogy fogalma sincsen, hogy én miért szeretek, amit egy kicsit megértek, mert még én se tudom a legtöbbször, hogy mi tetszik nekem, mi nem tetszik, hanem kell valami inspó néha, vagy ilyesmi, úgyhogy így együtt nézegettünk Gyűrűket, és együtt döntöttük el, hogy olyan, ami neki is tetszik, ő is szívesen megvesz nekem, meg ami nekem is, és hát azért jó, hogy így közösen néztük ki, mert... De várjál, és akkor megvettétek közösen a Gyűrűt, és akkor utána kérte meg a kezet? Nem közösen vettük meg, csak néztük, és akkor néha elküldte, hogy ha ilyesmi lenne, azt tetszik-e, vagy ilyesmi. Ja, a elkérés előtt? Igen. Ja, és akkor nem volt rossz, hogy már így nem volt meglepetés neked? Hát a maga lánykérés meglepetés volt, mert nem tudtam, hogy majd szombaton fog, nem tudom, mikor na, de az enyémhez képest az olyan szintű különbözőség, hogy én konkrétan az évet se tudtam belülni, te meg nagyjából vártad, vagy tudtad azt, hogy most akkor ebben a hónapban, vagy a közeljövőben? Hát nem, mert azért nem mindenki van úgy szerintem, hogy bomba biztos abban, hogy ha ő megkéri most vagy nem tudom, ezt a lánykérés előtt valamennyire azért meg kell beszélni, hogy na te hogy állsz? Persze, vagy tudod, persze. Nyilván a Milán ő tudta, teljesen biztos volt, hogy te hogy állsz. Hát, a Benni azért szerintem 1 éve vagyunk együtt, vagy másfél éve voltunk együtt, azért azt meg kellett beszélnünk, hogy na te hogy gondolod akkor? Ja, igen, amúgy igen. Mikor szeretnél, és amikor így elkezdtünk erről beszélgetni, akkor onnantól már így sejthető volt, hogy jó, akkor majd ha ő is úgy gondolja, meg én is, és akkor szép lassan elkezdtünk Gyűrűt nézni, meg ilyesmi. De amúgy nálunk emlékszem, úgy volt, hogy én többször így bedobtam, hogy na, hogy állsz, Milán, és akkor nagyon sokszor azt kaptam, hogy két saját dolgoddal. Tehát, hogy így olyan, most nyilván nem mindig, azért ő is elmondhatta azt, hogy hagyjál mindig, de azért sokszor így éreztem azt, hogy ez egy olyan téma, amiről nem beszélünk, Virgi, fogadd el. És most nyilván... Majd szólok, jó? Hát konkrétan igen, és akkor most nyilván egy darabig úgy voltam, hogy jó, hát akkor tök mindegy nekem, aztán néha ilyen paprikás hangulatomban voltam már, hogy most ne haragudj, de azért nem árt tudnom, hogy most 5 év múlva akarsz te bármit, vagy 1-2 év múlva, vagy 10 év múlva, vagy na mindegy, és akkor emlékszem, hogy megmondtad neki, hogy álljon meg a menet. Mert hogy kell tudnom, hogy mikor kéred meg a kezem nagyjából, mert ez nem csak a te életed változik meg, hanem az én életem is, és az én tisztában szeretnék lenni azzal, hogy mikor változik meg az életem. Na mindegy, ez is, aki nézett, pislogott kettet, azt mondta, hogy oké, és nem kérdezte meg ettől függetlenül, de mindegy. Ez ilyen 1-2 hónappal a lánykérés előtt volt. Ja. Na mindegy. De bocs, most folytasd, hogy... De nem, már nem, nekem ennyi volt, csak hogy... Lánykéréses. Hogy van, aki... Ja, ilyen, de azért mi egy kicsit így közösebben csináltuk ezt a dolgot, Benni nem meg korban is azért ennyire. Jobban ott voltatok. Szóval igen, szóval Benni már adottabb volt. Közelebb volt a 30-hoz. Volt normális keresetetek, meg minden, tehát az ilyenek azért számítanak, hogy most mennyire akar az ember tervezni szerintem, meg esküvőt, meg minden. Tehát, hogy nem csak arról van szó, hogy most szereted a lányt, vagy a fiút igazán, hanem hogy így az életben hogy állsz, szerintem. Igen, és igen. Mivel mi fiatalabbak vagyunk, nálad ugye én 6 évvel vagyok fiatalabb, és a Milán is Benninél 5 évvel, úgyhogy ezért érthető okokból nálunk ez több idő volt, mire eljutottunk oda. Igen. Na de akkor mesélj az esküvőről. Hát az esküvő... Meg hogy mennyi idő volt megszervezni nektek? Ja. Hogy szerveztétek meg ilyenek? Ja, ez is ilyen vicces, mert megkérte a Benni a kezem, ugye, és akkor ez volt ilyen ősszel, és hát, hogy annyira nem terveztünk az esküvővel, úgy voltunk vele, hogy igazából ráérünk, annyi időnk van, amennyit akarunk magunknak, úgyhogy úgy nem is gondolkodtunk úgy esküvőn. És emlékszem, nyár elején így beszélgettünk egyszer csak, és akkor nem lenne jó amúgy most valamikor szeptemberben mondjuk. És de akkor... ezt nem apu mondta nektek amúgy? Nem akartok-e most szeptemberben? Vagy nem, dehogy is nem. Mármint, hogy nem ilyen pressure-ként, hanem hogy ilyen nem ő dobta fel először nekem eskü, mint hogyha ott lettem volna. Aha. Vagy lehet, hogy ti mondtátok apunak? És apu megmondta, hogy jó, vagy valami ilyesmi volt. Na mindegy. Hát nem tudom, de ez biztos, hogy saját döntés volt. Szóval... Ja, persze, igen. És akkor elég volt egy nyár. Elgondolkoztunk rajta, hogy
végül is mire várjunk. Igen, és én soha nem akartam nagy esküvőt, annyira nem érdekel engem így maga az esküvőszervezés, hogy most milyen a ruhám, milyen szalvéták vannak, meg semmi úgy nagyjából az esküvő. Én csak azért akartam, hogy tényleg... Bulizunk egy jót. Igen, bulizunk egy jót, és megünnepeljük azt, hogy összeházasodunk, de hogy azon belül úgy tényleg semmi nem érdekelt, csak az emberek, akik ott vannak. Úgyhogy úgy egy kicsit így... Tök hamar megszerveztétek egy nyár alatt. Pikpak megszerveztük. Az első helyszínt, amit megnéztünk, az teljesen jó is volt. Itt Budakeszin egyébként, Budakeszi és Págy között van egy rendezvényhelyszín is. Ugye mindannyian egy suliba jártunk, a Nagysanyiba, Nagy Sándor József Gimnázium, itt Budakeszin, és ennek a sulinak legtöbbször a bankett rendezvényei mindig ennél a helyszínnél voltak. Szóval nagyjából már mindannyian ismertük az ottaniakat is, meg magát a helyszínt is, úgyhogy így ezért is ilyen tök jó volt, ilyen családias. Igen, úgyhogy egy ilyen kis rövid, emlékszem, a Zarába vettem az esküvői ruhámat, azt is annyira nem tetszettek ezek a habos-babos, nem tudom, esküvői ruhák, hanem csak egy ilyen kis egyszerű, fehér ja, mert olyan érdekes amúgy ez, hogy nálatok meg pláne úgy volt, hogy csak a család volt ott, szinte meg közeli barátok, akikkel amúgy így minden nap együtt van az ember, vagy nem tudom, és akkor így bennem is volt egy fejt, hogy most minek kell itt eljátszani azt, hogy esküvőzünk, vagy hogy minek kell eljátszani, hogy koszorús lányaim vannak, vagy hogy így, nem tudom, hogy ez így értitek-e, amikor így... Kinek öltözök most fel? Amúgy nem, én nyilván nem ezért akartam, de egy kicsit igen, tényleg. Mert mi nem akartunk meghívni ilyen, meg gondolom ti se ilyen, mit tudom én, unokatestvéremnek, az unokatesójának. Dehogy is, mi is olyan szűket szeretnénk. Szóval, hogy igen, hogy ha így ott van csak a család, meg így a barátaink, meg ilyesmi, akkor most kicsit tényleg... De mindegy, attól függetlenül mi el fogjuk játszani szerintem, hogy esküvőzünk Milánnal, tehát hogy szerintem lesznek koszorús lányaim, neked nem voltak, amúgy emlékszem, de viccesen elterveztük már, hogy akkor nem tudom, hogy vicces ez, de hogy 5 lánytesóm lesz akkor a koszorús lány, és akkor előtt elmegyünk majd egy ilyen, nem nászút, ilyen lájbúcsú. Ja, igen. És most így a nászutat. Az ötlet, hogy mi jössz fel. Mindegy, szóval, hogy elmegyünk így lágyak így valahova, valami kis, nem tudom, wellness hétvégére, tehát, hogy amúgy én nagyon azt a vonalat szeretném vinni, amit a Stelláék, egy picivel jobban megszervezve, vagy így több effortot beletenni. No, de képzeljétek el, az volt, hogy 1-2 hete beszélgetünk otthon, így ez volt a téma, hogy nászút, meg ilyenek, és ugye nem tudom, tudjátok, de a Vik, az én nővérem és a Stella húga, ő a Four Seasons-ben dolgozik már 1-2 éve, és ugye minél tovább dolgozik ott az ember, annál több ilyen jóban részesül. Tehát, hogyha nem tudom, elmehet a világ bármelyik Four Season-ébe ingyen, vagy ilyen nagyon olcsón, ő és a barátai, meg ilyenek. Tehát, hogy ilyen potomárakért ki lehet használni ilyen azt. Loyalty program. Igen, hogy máshol is megszálljunk. Azok dolgozók, azok nagyon olcsón mehetnek. Igen, és akkor így amúgy Milánnal már így, és nekem ilyen gyerekkori álmom volt az, hogy Maldív-szigetekre majd egyszer el akarok jutni. Na mindegy, és akkor de erről lemondtunk most Milánnal, mert nyilván feljött, hogy akkor nászútra oda menjünk, de hát eljutni is már olyan drága, meg ott levegőt venni, és az összes pénzünk rá menne, nem mindegy. De és akkor feljött az, hogy az ottani Four Seasons Vikkel, az már nem olyan drága. De hát csak akkor lehet ugye igénybe venni ezt hogyha megy a Vik is. És ezt nem még tudtuk meg. És akkor mondtuk, hogy jó, hát akkor én mondtam Viknek amúgy félig viccből, hogy figyelj, Vik, felem jöhetsz. Nyilván én mondtam, hogy jaj, dehogy is, Isten őriz, hogy menjen, aztán Stella is ott volt, és mondta, hogy de hát nem, megyek én is veled, Vik, jó? És akkor ketten el leszünk a resortnak a másik végében, nem is látjuk egymást, meg semmi. És ugye akkor Stella megy, akkor megy az Elliot is. Hogyha az Eli megy, akkor megy a Benny is. Mindig, és akkor odajukadtunk ki, hogy akkor egy egész családi nászút lesz az egészből. Most nyilván nem értitek, viccelődünk. Ez csak egy vicc volt, igen. Végül arra jutottunk, hogy majd megyünk máskor a Vikkel. Igen, megyünk egy nászútra, aztán elmegyünk így mindannyian. Igen, családosra. Amúgy szerintem olyan szomorú azt, hogy manapság ilyen ritkán házasodnak az emberek, és ilyen, főleg fiatalon szerintem. Bár lehet ez is, hogy változó, milyen közegben vagyunk, lehet, hogy máshol lesz gyakori, de a mi környezetünkben, vagy így
ahol dolgozunk, lakunk, azért ez nem egy gyakori dolog, és ez csak nagyon szomorú. kitolódott, az biztos, hogy régen ugye ilyen 20-as évei elején házasodott mindenki, legalábbis a legtöbben, aztán most ez így egyre tolódik ki. Ami szerintem nem feltétlen rossz, inkább csak más. Igen. Ja, de szerintem nem titok, hogyha azt mondjuk, hogy mi amúgy tökre egy házasságpártiak vagyunk, és szerintem az, hogy elköteleződik az ember valaki mellett, az senkinek sem olyan egyszerű. Szerintem mindenki több bátorságot igényel, és picit így fejest ugrani a vízben, vagy nem tudom. És mert sokan szerintem úgy vannak fel, hogy most minek kell összeházasodni, együtt élünk, mi változhatna ebből. Pedig szerintem amúgy, bár még nem tudom, erről te tudsz mesélni, de szerintem az, hogyha tényleg így az emberek elköteleződnek, és komolyan veszik a másikat, és az egész kapcsolatot, akkor szerintem ez mindenki jobb irányt vesz. De amúgy mesélj már te erről, hogy így látok, milyen volt házasság után, vagy esküvő után. Miért is ajánlod az embereknek, hogy így házasodjanak? Hát amúgy én így ajánlgatni nagyon nem akarom, ez szerintem mindenkinek a saját döntése, hogy most ő szeretne, nem szeretne házasodni. Tényleg szerintem ez egy jó, nem tudom, kifejezése annak, hogy igenis én őt választom egy életen keresztül, és akkor így megnyugodhat mindkettő, hogy nem fog akármikor otthagyni, legalábbis remélhetőleg. Jó esetben, kicsit ilyen biztonságérzetet ad szerintem mindkét félnek. És hát, hogy nekünk milyen volt házasság után, hát emlékszem, hogy mi akkor költöztünk össze ugye először, esküvő előtt 2 héttel találtunk lakást, amúgy annyira nem voltunk is semmire ráfeszülve, meg semmit nem izgultunk túl, hogy mindent ilyen nagyon lazán csináltunk, és emlékszem, amikor először ott aludtunk a lakásba, esküvő után, akkor így még nem voltak ugye rendes bútorok, egy bútorozatlan lakást vettünk ki, csak néhány cuccunk, ott álltak zsákokba, nem volt nagyon időnk előtte, Benninek koncertidőszak volt, ugye, rengeteg koncertje volt, nem volt semmire ideje előtte, úgyhogy ezt így utána kezdtük így kialakítgatni az életünket, és hát azért az első éjszaka ott így a zsákok között, meg mit tudom, én emlékszem, hogy ott hogy elsírtam magam, meg minden, hogy minek csináltuk mi ezt, én haza akarok menni, mi ez itt, hol vagyok, tudod? De utána persze nagyon jó volt, elmentünk Nászútra, az volt életünk legjobb nyaralása Görögországban, úgyhogy az úgy mindennel kárpótolt, és az brutál jól sikerült. Úgyhogy aztán így amúgy nagyon jó volt kettesbe lenni, és így kialakítgatni együtt az életünket, úgyhogy tudtuk, hogy most már csak egymásra számíthatunk, hogy nem, vagy hát, hogy nincsenek ott a szülők, mint ilyen biztonsági háló vagy mentőv, hanem bármi probléma van, vagy magunkat kellett eltartani, úgyhogy ez egy teljesen ilyen érdekes érzés volt, de nagyon jó volt kicsit így felnőni. Aztán utána nekünk ugye viszonylag hamar egy fél évre rá jött el, nem fél évre rá? Házasság után. Nem mondod be, nem az volt, hogy ilyen 1-2 év? Nem, valamiért, egy fél évre durva. rá. Lettem terhes Elivel, nem terveztük, de nagyon, nagyon jó, hogy megszületett, így utólag a legjobbkor jött, viszont akkor így nem tudtam elképzelni, és emlékszem, akkor is az is egy ilyen sok volt. Egyből elkezdtem sírni, Benni vigasztalt, mondta, nincsen semmi baj. De nagyon durva lehetett az egyébként, mert egy gyerek szerintem, főleg, hogy az ember nem számít rá, az olyan szinten változást hoz az ő életében. Annyira át kell gondolni mindent. Én ezt már tudtam, hogy egy gyerek mekkora felelősség. Nem csak úgy voltam, hogy jó, hát tök jó, hanem én tudtam, hogy mi jön. Mert ugye már felneveltem pár, igen, és úgy voltam vele, hogy még csak most nőtt fel a Domi, még csak most volt az, hogy nem kell több pelust cserélni, nem kell oviba vinni, nem kell tápszert csinálni. Igen, tápszert csinálni éjszaka, mit tudom én, nem pisilben, mit tudom én, hogy még csak most volt ez, és hogy most megint? Kb. Így voltam vele, úgyhogy ezért volt egy kicsit ilyen sok nekem, még pihentem volna pár évet. De és Benni mit szóltam úgy, amikor megtudta? Benni tökre örült, meg így úgy volt vele, hogy nyilván mint egy
tudatlan laikus, nem tudta, hogy mi vár rá, mármint így a nehézségek terén, mármint, hogy ami milyen változást hoz majd igen, ez. ami egy gyerekkel jár, hogy így a szabadságod az annyi, meg hát egy időre, de úgy utólag annyira jókor jött el, és egyáltalán nem változott meg annyira az életünk, meg tudtuk azt csinálni, ehhez nagyon nagy segítséget nyújtanak anyujék most is, meg úgy a család itt, de meg tudtuk azt csinálni, hogy a lehető legkevesebbet változunk az életünk rossz irányba, már olyan rossz irányba, hogy ne kelljen feladni önmagunkat a gyerek miatt, hogy ne kelljen lemondanunk dolgokról a gyerek miatt, és ugyanúgy, ha kedvünk van, akkor el tudunk menni egy fesztiválra Benivel, megyek vele koncertre, ha kedvünk van, akkor tudunk bulizni, együtt vagyunk a barátainkkal rengeteget. Ja, de azért amúgy ti nagyon szerencsések vagytok ebben, hogy tényleg itt van a család közel. Most sokan úgy vannak, hogy elköltöznek messze a családtól, és akkor senki nincs, akire rá tudnánk bízni. Igen. De hogyha nem bíznánk rá, akkor is ilyen nagyon lazák vagyunk, szóval így az mindenféle altatás, meg mit tudom én milyen téren nincsenek ilyen magunknak felállított szabályok, meg kötelezettségek, hogy napirendje van a gyereknek, és akkor így kell altatni, meg úgy kell, meg mit tudom én. Szóval, hogy mi ezt így nem csináljuk, nem kínozzuk magunkat. Ja. És megvan az elitőkre. Igen, és teljesen jól el vagyunk, úgyhogy majd esetleg ezzel is csinálunk egy külön epizódot. Nem ugyan érdekes, hogy így Eli nagyon összehozta a családot, vagy nem tudom. Tehát ő tipikusan olyan, hogy mindenkit nagyon szeret, mindenkinek így kifejezi azt, hogy mennyire szereti, szóval mindenkivel ugyanannyira aranyos, ilyen nagyon nem tudom, összehozza a családot, mindenki úgy, hogy ha átjöttök, akkor mindenki lejön, és akkor teljes őrülettel mindenki odaszalad Bogyóhoz, mert hogy amúgy Bogyónak becézzük, meg még sok máshogy, de hogy konkrétan nem tudnátok ti se elképzelni az életeteket. Persze, igen. Nem. Meg annyira jó, hogy volt akkor a Benivel pár ilyen nyugis évünk, ilyen 2-3, amikor így neki se voltak nagyobb változások a karrierjében, meg nekem se történt így semmi diploma után, és hogy akkor jött az elés, és most, amikor már így nagyjából ki van alakulva, hogy Beni is, hogy mi a célja, mit szeretne az életben, milyen dolgokra érdeklik, meg nekem is elkezdett így körvonalazódni, akkor így majdnem 100%-ban erre tudunk koncentrálni, és ezt tudjuk vagy ezzel tudunk előre menni. Most nem is tudom, hát így annyira nem babáznék megint, nyilván még nagyon pici Eli, de most kell ez a pár év nekünk szerintem, hogy így a karrierre tudjunk koncentrálni meg arra, hogy mi mit szeretnénk, és annyira jó volt, hogy akkor nem is nagyon tudtuk, nem is voltak olyan lehetőségeink, és pont abban az időszakban jött így Eli, és akkor azzal el voltunk foglalva, és amúgy így utólag visszanézve nagyon sokszor így hiányzik igen. Amikor annyira izgultunk, és vártuk, hogy mikor fog megszületni, meg olyan jó időszak volt, hogy nem tudom, mindig az, hogy várni, az, hogy lesz egy kisbabánk, szóval, és mindig beszéltünk róla, hogy vajon milyen lesz majd a szeme, a haja, meg hogy fog kinézni, meg hogy milyen lesz a személyisége. Szóval amúgy szerintem így főleg az első gyerek az egy ilyen varázslatos időszak, azt mindenképp így ki kell használni. De akkor szeretnétek majd még. Igen. Még én egyet biztos szeretnénk, az a terv. Jó lenne egy kislány. Igen, eddig csak fiú van a családban, igen, csak fiúnak. 6 fiú. Úgyhogy mindenki így szorít egy kislánynak. Igen. És mindenki másikra mutogat, hogy most ki a soros. Igen, úgyhogy én nagyon szeretnénk egy kislány, de most pont ilyen tök jó időszakban vagyunk, és így utólag látom, hogy minden úgy alakult, ahogy így lennie kellett, és tök jó időzítésbe jött Eli. Ja, egyébként nagyon érdekes, hogy így volt már, hogy így megkérdezték az emberek tőlem, hogy akkor házasság után meg majd egyből jön a gyerek, meg ilyenek, és annyira váratlanul ért a kérdés, és így nem értettem, hogy miért kérdezik ezt meg. És aztán mondták, hogy hát ugye azért házasodunk meg, és amúgy nem, ez még nálam nagyon messze van, és nem tudom elképzelni, hogy én még közeljövőben babázzak Milándett, úgyhogy ez nálunk így, hogyha ez felmerülne bennetek, akkor igen, Virgéknél még egy jó pár évig nem. Hát persze. De hát még nagyon fiatal, még 22 vagyok, persze, még most kezdtem egy újabb egyetemet, szóval. Igen. Én is 25 évesen voltam terhes Elivel, 26 lettem, azt hiszem, amikor született. Igen. Sőt, 27 lettem, amikor
Nem, 26 lettem, amikor született, elnézést. Szóval... Még van egy pár éven. Igen. És amúgy tök jó, hogy nem 30 után kezdek el, vagy akkor jön mindkét gyerek, úgyhogy talán ez így a testemnek is egy kicsit könnyebb lesz majd. Igen. Úgyhogy... Hát ebben a részben szerintem igazából ennyit gondoltunk. Igen. Nem tudom, benned van-e még valami, amit így szívesen megosztanál? Találkozunk akkor a következőben. Igen. Egy újabb témával. Úgyhogy... Reméljük tetszett nektek. Igen. Sziasztok!